korábban ebben az iparágban, amiben a Unify is működik, ez az üzleti kommunikációban, a szoftverfejlesztés, megoldásszállítás, javarisz nagy cégek működtek. És ezek a nagy cégek tudták azt a belépési költséget megteremteni, ami ahhoz kellett, hogy ezen a piacon egyáltalán indulhassanak a versenyben, és versenyben is maradhassanak. Tehát ezen az üzleti kommunikációs piacon ezen egy változás ment végbe a technológiai fejlődés által, méghozzá egy olyan változás, ami lehetővé tette azt, hogy kis cégek is új technológiákkal, új frameworkökkel, mint például a felhőalapú szolgáltatás, a virtualizáció, a software as a service koncepció, a webes real-time kommunikációs keretrendszer megjelenése, lehetővé tették azt, hogy kis szolgáltatók, kis cégek egy kis csapattal elinduljanak, és valami olyat alkossanak, amivel erre a piacra bomlasztó módon be tudnak törni, és a nagy cégekkel versenyképes szolgáltatásokat tudnak ajánlani. Ha a kollégák szemszögéből nézzük, akkor nekik is az igényeik megnövekedtek. Tehát látják már azt, hogy igen, akkor már a megvalósításban szabad kezet kapnak, és nagyon sok döntésbe bevonjuk őket, és saját maguk tervezhetnek, szervezhetnek azt, hogy hogyan csinálják meg az adott feladatot. És egyre több döntési jogkört követelnek is maguknak, hogy ők rendelkezhessenek a saját sorsukról a munkahelyen. Mik azok a problémák, feladatok, amikre jó választ tud adni az agilitás? Az egyik az, hogy hatékonyan, gyorsan, rugalmasan lehessen szervezni egy csapatot. Tehát minél nagyobb egy szoftverfejlesztő csapat, annál rosszabbul skálázódik ez a dolog, hogy gyorsan, rugalmasan tudjon igényekre válaszolni. Annál nehézkesebb a tervezése ennek a nagy csapatnak és a koordinációja, mivel nagyon sok függőség van a csapatok, csapattagok között. És az agilitás, illetve az agilitáson belül például a keresztfunkcionális csapatoknak a létrehozásával, és azáltal, hogy ezeket a csapatokat önszerveződő csapatokként üzemeltetjük, ezt a koordinációs igényt sikerül gyakorlatilag nullára lecsökkenteni. Tehát a vezetők nem szükségesek ahhoz, hogy a csapatok közötti koordinációval sok időt eltöltsenek. A vezetőinknek felszabadult ideje arra, hogy olyan vezetői feladatokkal foglalkozzanak, amivel korábban nem tudtak, mert éppen a koordinációval voltak elfoglalva. Én azt gondolom, hogy fontos az, hogy legyen egy olyan jól megfogalmazott üzleti érték és üzleti cél, amit el szeretnénk vele érni. Tehát a miértekre adjunk egy nagyon jó választ. Sokszor azt látom, hogy belevágnak ebbe csak divatból, vagy csak azért, mert mások is csinálják, anélkül, hogy lenne egy konkrét üzleti elképzelés, hogy mit akarunk ezzel elérni. És ez komoly hátráltatója lehet annak, hogy utána mi alapján hozunk döntéseket, és hogyan tudjuk ezt a változást végigvinni. És hogyha ezek a válaszok megvannak, elég jó alapokon állnak, akkor ez egy alapköve annak, hogy ez elindulhasson. Én úgy látom, hogy ezek a trendek erősödnek, tehát egyre nagyobb a jó munkaerő iránti kereslet. Ugye cégek fölvesznek értelmes, okos, gondolkodó embereket, diplomás emberekről beszélünk, és arra kell támaszkodniuk, hogy ők tudják, hogy mit kell és hogyan kell megvalósítani egy adott szervezetben. Tehát nem arra várnak, hogy megmondják nekik azt, hogy hogyan dolgozzanak. Az agilitás az egyre nagyobb értékké válik majd egy szervezetben, és ezen belül is már az, hogy most agilisan működik egy cég, lehet, hogy a folyamatait tekintve agilis, mert ez nagyon gyorsan el lehet jutni oda, hogy mostantól nem egy csoportvezető mondja meg egy csapatnak, hogy mit csináljon és hogyan csinálja, hanem egy csapat önszerveződő is, és rakunk köréjük egy keretrendszert, ezt nagyon gyorsan el lehet érni, de hogy mindez vezetői szempontból is jól legyen támogatva, mindez kulturálisan is végigmenjen egy cégnél, és mindez technológiai szempontból is megfelelő mederben haladjon előre. Ebben lesznek a különbségek a cégek között, tehát hogy ki milyen szinten áll az agilitásban, az fogja eldönteni a versenyt, nem is az, hogy most valaki agilis vagy sem. Ha valaki ezeket az alapvető dolgokat nem tudja meglépni a következő években, valószínű idő után teljesen kiszorul a versenyből. A technológia önmagában nem változik.
És jellemzően a nagyvállalati szoftverfejlesztésben arról van szó, hogy vannak több éves, akár több 10 éves régi szoftverrendszerek, amik általában egy nagy monolitikus architektúrá alapjain épültek, és ebből nagyon nehéz egy olyat faragni, amit gyorsan, rugalmasan át lehet alakítani, leszállítani a vevőnek úgy, hogy közben ne rontsunk el benne semmi mást. Tehát ez egy olyan adottság, amivel azt látom, hogy még sokan küzdenek, és ez az aspektusa eléggé el van még hanyagolva, amellett, hogy a szervezetet és az egyéb alappilléreit átalakítjuk az agilitásnak.